lassan vége a nyárnak, és át fogom válogatni a gyerekruhákat, hogy mi az, amit még ősszel is tudunk viselni, mi az, ami még esetleg jövőre is jó lehet. A gyereki ruháinknak legalább a 80%-át örököljük, vagy kapjuk, úgyhogy nagyon keveset vásárolunk újonnan, mert barátoktól szoktunk kapni ezeket a kis golfpólókat, ezeket a Dédi mamának az egyik barátnője túrta, Auréliának. Ezek a barátnőnek a kisfiától vannak, aki 2 évvel idősebb Auréliánál, akkor ezt a öcséméknek a szintén 2 évvel idősebb kisfiától kaptuk. Ja, ezek még jók lesznek, ez ilyen pizsamapóló. Ezek a mit csinál? Én most válogattam a kis ruháidat, hogy mit teszünk el őszre, és mi az, amit fölviszünk a padlásra. És majd aztán mi is továbbadjuk másoknak. Ez a te jó kis, nézd csak, ez a kis krokodilosod, amit szerettél, ezt is örökölted. És most már készülünk az őszre, itt vannak azok az őszi ruhadarabok, amiket kaptunk, nadrágok, illetve pulóverek, majd megnézem, hogy mi az, ami jó lesz idén, ősszel. Nagyon-nagyon kevés pénzt kell költeni gyerekruhákra, mert a gyerek úgyis olyan nagyon kis ideig hordja a ruhát, tehát nem tudja elhordani, lehet, hogy ez a pulóver, ez már Aurélia 3. gazdája például, de még mindig jó állapotban van. Úgyhogy kismamák közt csereberélünk, van, aki mondjuk, mit tudom én, nem hordja le a cipőjét, akkor ideadja, meg olcsón vásárolunk ilyen használt ruhaboltba, gyerekruhaboltba, meg nagyon sokat örökölünk rokonoktól, barátoktól, úgyhogy gyakorlatilag 1-2 kiegészítő darabot szoktunk csak venni, és a gyerek úgyse tudja elhordani a ruhát ennyi idő alatt, mert olyan gyorsan nő, úgyhogy mi is továbbadjuk aztán másoknak.